Sziasztok, én Szakonyi Milán vagyok, és ha követitek a csatornámat, akkor esetleg már láttátok a Zoom H6 Essential-ről készült videómat, amit körülbelül 10 hónappal ezelőtt tavaly nyáron készítettem. Azóta rengeteg pozitív tapasztalattal gazdagodtam az eszközzel kapcsolatban, a legváratlanabb alkalmakkor használtam, és továbbra is azt gondolom, hogy ez egy kitűnő cucc, viszont hogyha nem láttátok még a videót, akkor mindenképpen nézzétek meg, hogy képben legyetek, mire is képes ez a kis eszköz. Ha egy összetett mondatban kellene bemutatni, akkor azt mondanám, hogy a Zoom H6 Essential egy sokoldalú kézi hangrögzítő, amely 32 bit float formátumú torzításmentes felvételt tesz lehetővé, 4 kombó bemenettel rendelkezik, fantomtáppal, és ezeken kívül többféle Zoom mikrofont vagy kiegészítőt is csatlakoztathatunk hozzá, hogy elkészíthessük a multitrack felvételeinket bárhol és bármikor. A mai videóban viszont a kiegészítőké lesz a főszerep, megnézzük mindent, amit a H6 Essentialhöz opcionálisan meg lehet vásárolni, szóval, hogyha bármilyen hiányosságunk lett volna esetleg a használat során, arra a gyártó már biztos, hogy kitalált valamilyen megoldást, úgyhogy nézzük meg ezeket szépen sorban. A legelső és legösszetettebb kiegészítő már önmagában is egy csomag, és az APH6E névre hallgat. Ha vásárolsz egy H6E-t, az egy ilyen dobozban fog érkezni, ami egyébként tök jó, de hosszú távon kényelmesebb, ha van hozzá egy akasztóval ellátott, kompaktabb tok, amibe tökéletesen beleillik úgy is, hogy a gyári sztereó mikrofon csatlakoztatva van hozzá. Anyaghasználatra abszolút prémium érzetű, masszív és minőségi, és még egy külön cípzáros részleg is van az egyéb apró kiegészítők számára. A csomag tartalmaz még egy hálózati adaptert és egy USB-A/USB-C kábelt. Ezek akkor hasznosak, ha mondjuk beltérben használod, és nem akarsz azzal is foglalkozni, hogy vajon mennyi szufla van még az akkumulátorokban, bedugod a konnektorba és kész. Valamint az USB kábelt használhatod számítógéphez történő csatlakozáshoz is, így a Zoom H6 Essential hangkártyaként is tud működni, vagy ha nem akarod kiberakosgatni a memóriakártyát, akkor a felvételeidet ezen keresztül is átmásolhatod a gépedre. A csomag legutolsó és szerintem egyik leghasznosabb kiegészítője ez a windscreen, vagy dead cat, vagy szőrös szélfogó, nevezzük bárhogy. Az a funkciója, hogy a kültéri felvételeinket mentesítse a szél okozta zajoktól. Az már az említett tesztvideóban is kiderült, hogy ezek a mikrofonok valóban nagyon érzékenyek a különböző légmozgásokra, és ilyen a hangminőség, amikor már egészen közel tartom a számhoz a kis felvevőt, arra vigyázni kell, szél. Úgyhogy ez tényleg egy rendkívül hasznos és egyben vicces kiegészítő. Próbáljuk is ki. Most van egy kis légmozgás, nem tudom, hogy ebből a mikrofonok mennyit érzékelnek, egyelőre még nincs rajta a kis szélfogó mókuska. Minden esetre hallgassuk meg, hogy milyen, hogyha felrakjuk. Ennek ugye nem feltétlenül kell látszani a kameraképben, de most nem ez a lényeg, hanem az, hogy leteszteljük, hogy milyen a hang, hogyha használjuk a kis szélfogó pamacsot. Szerintem biztos, hogy nagyon sokat számít, bár nyilván ezt én is csak utólag fogom hallani, de nagyon bízom benne, hogy jól fog működni. Ha már rendelkezel egy H6 Essential-lel, nagy valószínűséggel te is akarod ezt a csomagot, minden egyes eleme nagyon hasznos, úgyhogy 100%-ig tudom ajánlani. A következő kiegészítőnk ez a kis BTA 1-es Bluetooth adapter. Ez az apró eszköz számtalan Zoom termékkel kompatibilis, ezzel lehet megoldani a Bluetooth kapcsolatot mondjuk mobiltelefonnal, de akár timecode szinkronizációhoz is használható. A H6 Essential esetében egyszerűen csatlakoztatjuk, letöltjük hozzá a Wireless Control appot, feltéve ha rendelkezünk iOS készülékkel. Én Android felhasználóként csak az iPad-emre tudtam letölteni, ott viszont tökéletesen működött, úgyhogy ha mondjuk a szoba másik feléről szeretnéd vezérelni, akkor erre is van lehetőség. Én személy szerint tökéletesen meg vagyok nélküle, de hogyha neked pont erre van szükséged, akkor érdemes lehet beszerezni. Az utolsó előtti kiegészítőnk egy rendkívül izgalmas dolog, sokan, köztük én is emiatt szeretjük nagyon az ilyen Zoom felvevőket, ez az SSH6E Stereo Shotgun mikrofon. Egyszerűen fogjuk a gyári sztereó mikrofonunkat, egy mozdulattal lekapjuk és bepattintjuk a helyére ezt, ami igazából egy mid-side rögzítésre alkalmas mikrofon, hiszen van egy irányított része, illetve oldalról is rögzít, és ráadásul ezt a sztereó képet külön állíthatjuk is a menüben, vagy utómunka során a Zoom MS Decoder plugin segítségével. Ráadásul ehhez is kapunk egy ilyen, mi nem volt még, szőrmesapkát, úgyhogy mehetünk is ki. A korábbi kültéri felvétel szerintem minden kétséget eloszlatott azzal kapcsolatban, hogy igenis kell használni ezeket a kis szőrös szélfogókat, rengeteget tud javítani a végeredményen, most pedig akkor hallgassuk meg a puska mikrofont is. Mindenképpen szerettem volna, hogy a gyári sztereó pár után hallgassuk meg rögtön ennek a hangját, hogy egyáltalán halljuk a különbséget, és most olyan módban használjuk, hogy kifejezetten a felém irányuló kapszula veszi a hangot. A beállításokban visszavettem az oldalirányból érkező hangok érzékenységét, most viszont feltoljuk, hallgassuk meg így is. Ha
minden igaz, most egy szélesebb sztereóképet kapunk ezzel a beállítással, hasonló lesz talán a hangképünk, mint az eredeti mikrofonnal, viszont mivel előre viszonylag nehéz megjósolni, hogy mennyire szeretnénk a sztereóképet szélesre, a beállításokban van lehetőségünk a RAW verziót kiválasztani, és így utólag használhatjuk a szoftvert, amivel tökéletesen be tudjuk lőni, hogy pontosan mennyire széles sztereó hangot szeretnénk rögzíteni. Fontos megjegyezni, hogy ha van mondjuk egy régebbi H6-os rögzítőd, és ehhez különböző mikrofonjaid, akkor sajnos ezeket az újfajta mikrofonokat már nem fogod tudni hozzá csatlakoztatni, ugyanis ezek a 3.0-ás csatlakozással vannak ellátva, amik már csak az újakkal kompatibilisek. És akkor nézzük meg a legutolsó, és szerintem nagyon király kiegészítőt, amely az EXH6E. Ez a kis eszköz biztosítani tud számunkra a meglévő 4 bemenetünk mellé még 2 kombó XLR TRS csatlakozót, plusz egy kis jackes sztereó bemenetet, így már több csatornánk van, mint egy kis keverőn, és ezek mindegyike támogatja a 32 bit float felvételi módot, nem is tudunk igazából jelszintet állítani, mert egyszerűen nincs rá szükség, ez tényleg plug and play. Ennek a kis kiegészítőnek a segítségével gyakorlatilag egy kültéri kis zenekari felvételt is meg tudunk oldani, akár külön áramforrás nélkül, viszont azt érdemes észben tartani, hogy fantomtápot erre a 2 csatornára csak akkor tudunk küldeni, hogyha használunk valamilyen külső áramforrást, viszont dinamikus mikrofonokat minden probléma nélkül köthetünk bele. Alig várom, hogy ki tudjam próbálni ezt a kis cuccot egy live session keretein belül, mondjuk egy erdő vagy puszta közepén mindenféle áramforrás nélkül, mikrofonokkal tökéletes minőségben rögzítve. Azt hiszem, ezekkel a kiegészítőkkel a Zoom H6 Essential még feljebb helyezte magát a ranglétrán, hiszen számtalan feladatot nagyon könnyedén megoldhatunk vele, távolról vezérelhetjük, cserélgethetjük a mikrofonokat, bővíthetjük a bemeneteket, és tényleg nagyon egyszerűen használhatjuk, hiszen mindenféle beállítás nélkül csak megnyomjuk a felvétel gombot, és garantáltan torzításmentes felvételt fogunk készíteni. Én továbbra is nagyon tudom nektek ajánlani ezt a felvevőt, viszont érdemes körülnézni a Zoom oldalán, hiszen mindig előrukkolnak valami újdonsággal. Most például megjelent a H5 Studio, amely még komolyabb előfokokkal, brutális dinamika tartománnyal és mindenféle extra funkcióval kecsegtet, úgyhogy ha valamilyen mobil felvevőre van szükségetek, a Zoomnál szerintem meg fogjátok találni. Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót, de mielőtt elköszönnék, szeretnélek titeket megkérni, hogy írjátok meg kommentben, hogy ti rendelkeztek-e ilyen Zoom felvevővel, vagy kisebben, régebbivel, használtatok-e már valaha ilyet. Engem eléggé behúzott ez a termék kategória az utóbbi időben, és kíváncsi vagyok, hogy ti hogy vagytok vele. Ha még nem vagytok feliratkozva a csatornára, akkor azt ebben a pillanatban megtehetitek, én pedig várlak titeket egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!